hogy folyik egy. Igen, ezért rohadt ki a kasz. Hát azt már nem éred el. Hogy de? Megáll a magához. Utolsó utas felszedjük még. Ilyen volt régen. Amikor lekésted a busz és még a sofőr megvárt. Ott a szálló. Ez volt még annak idején itt az A51-esen, és emlékszel. 2005-öst amúgy adnék. Jól láttam pillanatban. Emlékszel még, mikor jöttetek királni Livel? Utasokért, emlékszel? Emlékszem. Attila is ott volt, emlékszel? De ő is fázik. Hogy belemennek ezekbe a kártyúkba, kitörik a keret. Stabil. Na ilyen volt régen. Dobott egy jó nagyot. Hogy belement a kártyúkba és dobott. Vele is nagyon jó. Nagyon jó. De nem kopog. Mondom, az egy régi táncról. Azt felújított. Még mindig. Azt csak szeretnék, hogyha régiek lenni. Az mi a fasz, hogy hányos pótló, amikor melyik villamos. Ott a kap. Valamelyik nap ebben ment bele egy szél, azt láttad? Vagy abban, nem tudom, vagy abban, vagy ebben. Mutattad a képeidet, baby, a Krisznek? Melyiket? Hát amikor megcsináltuk tavaly a Livinek a műszerfalát összeszerelni, ezt mutattad? Fehér kocka volt rajta, azt láttad? Műszerfalon? Ugye fehér kell... Baby, lefestettem, velem meg összeszereltem decemberben. Tudod, amikor a gombok körül le volt festve ilyen fehérre? Elég ótvar megoldás volt, de ideiglenesek jó volt. Isti videójában benne volt ilyen, amikor a Rózsa György útnál videózott a régi állomáson, ilyen benne volt ez ilyen, ehhez hasonló, mint Harbincok. Roli Pótlóbusz 210-nál. Hányszor voltál baby a régi Rózsa György útnál?
Mozagyőgyi úti 3-as metró felett. Szép hallottad? Sokszor. Ez egy jó sötét állomás volt. Jaj, de szép volt. Emlékszel, hogy a sinek mögötti pilléreken volt, még tartották az állomást, és voltak rajta reklámok némelyik. Igen, meg szép fénycső, kék tábla, meg minden. Ott a selejtség. Király volt, csak nem engedett a változik. Nincs.